Tehát az előbb megbeszéltük, hogy a feladat során miket ismerünk, illetve megbeszéltük azt, hogy az n egyenes és az t egyenes kitérő egyenesek. Tehát akkor most a kérdés az, hogy hogy tudjuk meghatározni a körnek a síkját, ha ismerjük az n egyenest, és az n egyenesen az O középpontot. Na hát ehhez a 9. feladatnál már megismert tudást kell alkalmaznunk, vagy legalábbis annak a fordítottját. A 9. feladatnál úgy tudtuk meghatározni az alapsíkra merőleges oldaléleket, hogy az alapsíkban fölvettünk egy első és egy második fölegyenest, majd a második képen a második fölegyenesre állítottunk merőlegest, az első képen meg az első képre állítottunk merőlegest, és így kaptuk meg az oldal egyeneseket. Most ennek a fordítottját fogjuk alkalmazni. Tehát tudjuk a síkra merőleges n egyenest, azon a síknak egy pontját, és így vesszük fel az O ponton keresztül az első és második fölegyenest. Ha visszafele gondolkodunk, akkor tudjuk, hogy az második fölegyenesnek a második képen lévő n egyenesre kell merőlegesnek lennie az O ponton keresztül, tehát így tudjuk felvenni a második fölegyenest. Annak tudjuk, hogy az első kép egy vízszintes egyenes, tehát ott van az O pont, és akkor ott egy vízszintes egyenessel meghúzhatjuk a második fölegyenesnek az első képét. Majd ennek a fordítottját is nézhetjük, tehát akkor tudjuk, hogy az első fölegyenes az az első képen lévő n egyenesre lesz merőleges, tehát itt van ez az F1 egyenes, és az merőleges itt az n egyenesre, és annak meg tudjuk, hogy a második képe lesz vízszintes egyenes, tehát az O ponton keresztül kell húznunk egy vízszintes egyenest. Így már tudjuk a síknak két egyenesét, az első és a második, vagyis a második képen és az első képen is, tehát így már meg van határozva a kör síkja.